Távoli földről jött idegenek, régi barátaim. Azért jöttünk össze, hogy feleljünk Mordor fenyegetésére. Középfölde a pusztulás szélén áll. Ezt nem kerülheti el senki. Vagy összefogtok, vagy elbuktok. Minden népet összeköt ez a sors. Ez mindannyiunk végzete. Vedd elő a gyűrűt, Frodo. Álmomban elsötétült a keleti égbolt, de nyugaton halvány fény terengett. Felsírt egy hang. Közeledik a végzeted. Isildur átkát megtalálták. Isildur átka. Harami! Esnesk, turbatulunk! Esnesk! Impatul! Esnesk Trakatuluk! Ekkursumesi! Krimpatul! Még nem mertek egyetlen szót se kiejteni e nyelven, Imladrisban. S én mégsem kérek bocsánatot, Elrond uram. Mert lehet, hogy a mordori fekete beszédet nem hallani a nyugat minden zugában. Ám ez a gyűrű akkor is gomos. Ez egy ajándék, hogy segítsen legyőzni az ellenséget. Miért nem használjuk ezt a gyűrűt? Apám Gondor helytartója elég soká tartott a féken vitézül a mordoriakat, és a mi népünk vére árán őriztük meg földjeitek biztonságát. Adjátok nekünk az ellenség fegyverét! Hadd használjuk fel ellenük! Nem tudsz bánni vele. Egyikünk se tud. Az egy gyűrű csak Sauronnak engedelmeskedik. Nem ismer el más gazdát. Ugyan, mit tudhat egy vándor erről a dologról? Ő nem egyszerű vándor, hanem Aragorn, Araszorn fia. Hűséggel tartozol neki. Aragorn. Ez Isildur öröksége. Ő a Gondori trón örököse. Hávodád, Legolasz. Gondornak nincs királya. Nincs szüksége rá. Aragornnak igaza van. Nem használhatjuk. Egyetlen választás lehetséges. A gyűrűt el kell pusztítani. Hát akkor mire várunk? A gyűrűt nem lehet elpusztítani, Gloin fia Gibli. Ez meghaladja az itt jelenlévők tudományát. A gyűrű a végzet hegyének tüzében készült. Csak ott lehet megsemmisíteni. Vissza kell vinni Mordorba, ahol kovácsolták, és bele kell vetni a lángoló katlamba. Egyikőtök megteszi majd.